A mai adásban megmutatjuk nektek, hogyha egy egzotikus országban jártok, és szeretnétek hazahozni valamilyen általatok teljesen ismeretlen növényt, ami feltehetőleg hazánkban invazív, valószínű hordoz magában valamiféle vírust, esetleg kártevőt, amivel a hazai teljes növényvilágot veszélyeztethetitek, akkor azt hogyan tudjátok kis hazánkban szaporítani, aztán elterjeszteni. Én megértem, hogy a kattintás vadászatra megyünk, de azért ez egy kicsit durva. Tehát, hogy ez nem az így csinált Bioterrorist Edition. Vegyük fel rendesen. Oké. Hogyha megtetszik a szomszéd kertjében egy érdekes bokor, vagy látsz egy furcsa növény túrázás közben, és azt szeretnéd otthon szaporítani, akkor azt megmutatjuk, hogyan csináld. Ennek a tevékenységnek komoly jogi háttere van és szabályozása. Erről fogunk beszélgetni ma Nagyzér Róberttel, a Magyar Mezőgazdaság Kiadó újságírójával és a növénybolt.hu tulajdonosával. Robi, akkor ahogy tanácsoltad, egy kedves szomszédomtól kérek a növényből hajtatáshoz pár gajacskát, aztán majd megtanítasz arra, hogy pontosan hogyan is kell ezeket szaporítani, és ez a furcsa növény, ez nekem nagyon megtetszett, mi mellett állunk. Ez egy színes lombú aranyvessző, kezd el vágni. Csak belekaszabolok? Igen, majd amikor a dugványt készítjük, akkor majd megcsináljuk. Teljesen jó. Ennyi? Ennyi. És akkor ezt vihetem szépen haza magammal, túrázásból is, hogyha látok egy ilyet. Ez pár órát így is ki fog bírni, de hogyha mondjuk egy-két napig szeretnéd tárolni vagy szállítani, akkor egy nedves papír zsebkendőbe csomagolod az alját, és az egészet egy zacskóba húzod. Gyönyörű kerted van, Robi, nehéz választani, de ez a bordós, rozsdás árnyalatú növény is megtetszett, ebből is szaporíthatunk? Igen, ő egy korallbárkenye, essél neki. És ebből is, ahogy kényelmes, levágok egy ágacskát. Igen, majd később szakszerűen daraboljuk. Rendben. Ez egy törpe orgona, ez is viszonylag könnyen gyökeresedik, idén májusra le fog virágozni, de lehet, hogy addigra meggyökeresedik neked. Jó, akkor ebből is vágjunk egyet. Robi, átjöttünk a kertészetetekbe, ahol számos eszközzel fogsz nekem segíteni abban, hogy többek között ezt az aranyvesszőt hogyan tudom otthon elszaporítani. Annyit majd azért árulj el, hogy ha otthon nem állnak rendelkezésre ezek az eszközök, akkor mondjuk egy fellángolás után akár csak hobbiból egyet-egyet hogyan tudok majd otthon kipróbálni. Bevágtál belőle egy darabot, de ebből még dugványt kell készíteni. A zöld dugványnak az a lényege, hogy olyan részből vágjuk a dugványt, ami nem fásodott. Ez látszik, hogy ez tavalyi, ez idei, tehát itt vágjuk a zöld dugványt. Utána még egy olyan problémával fogunk szembesülni, hogy nincsen neki gyökere, tehát előbb-utóbb hervadni fog. Most a növényben a vízszállítás az úgy működik, hogy van a gyökérnyomás, és a levelek párologtatása is mozgatja a vizet benne. Tehát se túl sok, se túl kevés lomb nem jó, úgyhogy most szépen megfelezzük a leveleket, vagy még inkább leszedünk belőle. És egész leveleket nem lenne jobb egyébként levenni róla? Felezni kell a leveleket? Ez egy trükkösebb technika? Az alján az egészeket lehúztuk, és a tetejét pedig pont azért felezgetjük, hogy annyi vízszállítás legyen benne, amennyi szükséges, de ne hervadjon el. És akkor itt pedig perlit látható. A perlit egyébként egy vulkáni kőzet, ebből készül ez a kertészeti perlit, ezt így beletesszük, és ha szerencséd van, 2-4 hét múlva ebből gyökeres növény lesz. Itt mit látunk pontosan? Van ez a szaporítótál, hogyha jól emlékszem, úgy hívtad. Van benne ez a perlit, és akkor ezt öntözni kell. Mit fogunk itt ezzel csinálni? Ezt öntözni kell, illetve lesz rajta egy búra, ami a párát fogja megtartani, de hogyha valakinek ilyen nincs otthon, akkor egy egyszerű cserébe vagy tejfölös pohárba is tehet mondjuk apró szemű sódert, és esetleg előtte azt megsüti, és akkor már mindenféle gomba és baktériumtól mentes lesz. De van, aki például virágföldbe dugványoz, annak a szerves anyag tartalma némi problémát okoz, hogy onnan bakteriális vagy gombás fertőzések jöhetnek, akkor pedig baktériumos gombaölővel kell permetezni a talajt. Itt például van egy példa erre, hogy ez már egy meggyökeresedett dugvány, és ez látod, hogy ez virágföldbe volt. Legutóbb egy különleges sóskával lettél meg engem, amit otthon tisztességgel igyekeztem elültetni az előírások szerint, és végül is az 5 tőből, az be kell vallanom, hogy egész nap a táskámban voltak, és csak este
kerültek cserébe, az 5-ből végül is 2 maradt meg. Egy ilyen típusú szaporításnál mire számíthatunk, milyen sikerrel tár? Tehát, hogy hány tejfölös poharat kell megpakolnunk, hogy akár 1 vagy 2 megmaradjon? Ez nagyon faj és fajta függő. Lehet, hogy 98%-os lesz az eredés, de lehet, hogy 10%-os. Itt most egyébként olyanok vannak az asztalon, amik viszonylag egyszerűbbek, hogy sikerélményed legyen vele. Alapvetően eddig egyszerűnek hangzik, levágok egy gajacskát, beledugom valamibe, aztán drukkolok. De azért itt már az adás előtt mondtad, hogy azért itt komoly hibákat is el lehet követni. Például, hogy fejjel lefelé dugványozzuk el ezt a növényt. Továbbiak sem annyira bonyolultak, de tényleg néhány dologra figyelni kell. Itt van például egy mentának a hajtása. Már látszik, hogy hervad a teteje. Tehát azt például leszedjük, hiszen abból nem lesz siker. És akkor, ahonnan a levelek erednek, azok a nóduszok. A 2 nódusz között van az internódium, tehát egy dugvány az mindig akkora kell legyen, hogy legalább 2 nóduszos legyen. Ez most mentánál egyszerű, hiszen sűrűn vannak egymás alatt, tehát levágjuk mondjuk itt, akkor ugye ez az 1, 2, 3, 4, 5 nóduszos. Az alsó leveleket leszedjük. Itt a dugványunk, itt is egy kicsit megkurtítjuk a levelet, hogy ne vigye túlzásba a párologtatást, és akkor itt most látod, hogy melyik volt a növényen fölül vagy alul, de például egy fás dugványozásnál, amin nincs lomb, késő ősszel nem látod, arra nagyon kell figyelni a polaritásra, hogy ez még véletlenül se úgy levelez le, hogy fordítva kerül bele, és akkor mehet a másik mellé. Ezekről a kis nóduszokról, ami számomra mindenféle kis göcsört a növényem. Ezt az imént egy fügén jobban láthatóan megmutatod. Azt még megnézhetjük, hogy a fás növényen hogyan néz ki? Tehát a nódusz az a rügynek a helye, és 2 ilyen rügyhely között van az internódium. Ugye a felsőből lesz a hajtás, az alsó alatt ered a gyökér, tehát ezért mondtam az előbb, hogy legalább 2 nóduszos kell legyen. És itt ugye ha ezt most földarabolnánk, akkor már sokkal macerásabb lenne, hogy melyik a felső része, melyik az alsó része. Mondjuk ez ugye nem zöld dugványnak minősül, hanem akkor fás dugványnak. Ezt egyébként úgy lehet a kertészetekben megoldani, hogy ami alul van, azt mindig vízszintesen vágod, ami fölül azt régen. Tehát ha jól értem, akkor ennyiből tudnám szaporítani? Ennyiből tudnád szaporítani, igen. Tehát a 2 az minimum legyen meg, és hogyha itt egyenes, itt pedig ferda a vágás, akkor hogyha itt egy csomó van, akkor is tudod, hogy melyik van fölfele, melyik lefele, tehát ez a polaritása. Eljutottunk addig, hogy lefettük a kis növénykéinket, vagy otthon mondjuk egy tejfölös pohárban, zacskóval lefedve megvan. Mi a következő teendő, hogy mondtad, következő 2-4 hétben? Nem feltétlenül lakásba kell tárolni, lehet kint egy bokor árnyékába is, tehát ilyen 16 és 20 fok között legyen, ne süsse túlzottan a nap, és amíg meg nem gyökeresedik, addig mindenképpen nedvesen kell tartani. Ezt az a nylon zacskó vagy itt a borítás biztosítja. Onnan tudod, hogy meggyökeresedett, hogy új hajtást hozott. Ez azt jelenti, hogy egyszer elég megöntözni, lefedni és hagyni, hogy meggyökerezzem? Az is lehet, hogy egyszer elegendő, de hogyha nagyon meleg van, akkor néha ránézel és pótolod a vizet. És akkor hogyan fogom kiültetni, vagy mi a következő lépés? Honnan lesz ebből végleges, szép kerti növényem? Most mi perlitbe dugványoztunk, ami a gyökeresztetéshez nagyon jó, de semmilyen tápanyagot nem tartalmaz. Tehát amikor a kis hajtása, már új hajtása van a növénykének, akkor azt átülteted egy virágföldbe, még egy ideig cserébe nevelgeted, és hogyha kinti, akkor utána hamarosan kiültethető, amikor már olyan méretű lesz. Rengeteg veszéllyel jár egy ilyen növény behozatala és szaporítása, amit komoly jogi háttérrel szabályoznak pontosan a mi biztonságunk miatt. Erről mondanál pár szót, hogy honnan hozhatunk be, hogyan szaporíthatunk, milyen növényeket, milyen veszélyekkel kell szembenézni, hogyha mondjuk egy beteg vagy egy kórokozóval fertőzött növényt hozunk. Külföldről nem mindig célszerű ilyeneket behozni, egyébként ennek a jogi szabályozása is elég gyakran változik, hogy milyen növénynemzetségeket lehet, van, amit lehet növényútlevéllel, van, amit azzal se. Tehát a külföldi behozatalról az aktuális szabályok a NÉBI oldalán megtalálhatók, de ez csak az egyik veszély, hogy Magyarországra behozunk valamilyen kártevőt vagy kórokozót, ami eddig nem volt itt. Ennek a másik jogi vonatkozása, hogyha olyan fajtát szaporítasz, amit valaki levédetett, tehát a nemesítő abban sok időt és pénzt áldozott, hogy mondjuk egy gyönyörű rózsát kinemesítsen, akkor az licenzdíjas, tehát a nemesítő valakikkel köt szerződést, akik szaporíthatják, és minden egyes leszaporított darab után azok licenzdíjat fizetnek, tehát ilyen növényeket sem lehet szaporítani.
Robi meglepett minket ezzel a növénytálcával. Ez tele van olyan növényekkel, amiről halvány fogalmam sincs, hogy a nagy részük micsoda. Viszont bevisszük a szerkesztőségbe, és megpróbáljuk életben tartani őket. Nektek is azt tanácsoljuk, hogy a videóban látott trükköket esetleg a szomszéd segítségével próbáljátok ki. Írjátok meg kommentben, hogy nektek hogy sikerült. Lájkoljatok, osszátok meg a videót, mert az nekünk nagyon sokat segít, és ami a legfontosabb, olvassátok a magyarmezőgazdaság.hu-t.